Tudtad, hogy a döntéseid, reakcióid 95%-áért a tudatalattit felel? Felszabadítanád most már magad az alól, az önvád alól, hogy nem vagy elég jó? Szeretnéd tudni, hogyan higgy magadban újra, ugyanúgy, mint ahogy picikorodban tetted, amikor még hittél magadban, amikor még nem szoktattak le róla. Simovics Gabriella vagyok, és most pont azt fogom megmutatni neked, hogyan szabadíts ki magad a múltban elhitt dolgok terheinek nehéz súlya alól. Hogy végre elkezdhess a saját utadon járni. Ahelyett, hogy egy régen elhitt mintát követnél, ami nem is a tied. Azt érzed, minden olyan nehézkesen megy, sok erőt beleadsz, és mire a végére érsz, a kimerülés marad, és addigra már örülni sem tudsz az eredménynek. Sok mindent kipróbáltál már, hogy felhív magadra a figyelmet, hogy odafigyeljenek rád? Követed a jelenkor legújabb trendjeit, és mégis azt tapasztalod, hogy nem jutsz egyről a kettőre? Vagy nem mersz megszólalni, amikor kellene, és elszalasztasz értékes helyzeteket, kapcsolatokat? Vagy megszólalsz, de bár ne tetted volna, mert pont az lett a baj? Vagy kiteszed a lelked is, hogy megfelelj a másiknak, lemondva arról, hogy neked mi lenne jó, és mégsem jön a visszacsatolás, a várt válasz? És csak adsz, és nem kapod vissza azt, amire vársz, pedig aztán te is megérdemelnéd a figyelmességet, a törődést, a kedvességet, az előzékenységet, az ölelést, a meghitt beszélgetést, anélkül, hogy közben végtelenségig kimerülj. Az a jó hír, hogy ma már hozzáférhetünk azokhoz a tudatalatti programokhoz, amik ezeket az elakadásokat okozzák. Ahhoz a 95%-hoz, amiről az elején beszéltem. Azokhoz az elhitt gondolatokhoz, érzésekhez, amiket picikorban elhittünk, és általánosítottuk mindenre, elfogadva azt az élet törvényének. De ez is azt bizonyítja, hogy minden a fejben dől el. Amikor például picikorodban rádöbbentél arra, hogy anyukád nincs melletted, aki addig etetett, fürdetett, tisztába tett, ölelt, szeretgetett, és egyszer csak azt érzed, hogy nincs ott, és csak sírsz, mások vannak körülötted, de anya nincs ott, az a kis babalélek, akkor azt érzi, és azt hiszi el, hogy elvesztette az édesanyját, a mindig is elérhetőnek hitt szerető ölelést, a suttogást, a szívének a dobbanását, a mosolyát és a hangját. Ez a felismerés beleivódik a baba tudatalattiába, és úgy tárolódik el, hogy az anya, aki egyenlő a megtestesült szeretettel, az elveszthető. És ha anya elveszthető, akkor vele együtt a szeretet is elveszthető. Okozhat ez később félelmet attól, hogy elvesztjük a szeretetet. Ez hozhat magával akár indokolatlan bizalmatlanságot, vagy féltékenységet. De azt is, hogy olyan helyzetbe sodorjuk magunkat, amiben tényleg elvesztjük a szeretetet. A tudatalatti képes egy ilyen szituációból egy ilyen programot létrehozni és eltárolni. És ezt utána ismétli, mint egy számítógépes programot. És amikor ez a program szerint működünk, azt nem tudatosan tesszük. Azt a tudatalatti programunk alapján tesszük. A tudatalatti programunk szerint működünk olyankor. Nem tudatosan. Fokozzuk még egy kicsit. Már nagyobb gyerekek vagyunk, anya összeszidott valamiért, még tán büntetést is kapunk, sírunk, hagynak is sírni, aztán lassan megnyugszunk. Lassan. Aztán jön anya, átkarol, és azt mondja, szeretlek ám kicsim, csak az előbb rossz voltál. Na bum. Szegény kisgyereknek itt a következő rejtvény a felnőttek rejtélyes világából. Mi lesz a gyermeki lélek felfedezése ebből? Anya mégis szeret. De ahhoz, hogy most szeressen, előtte szenvednem kellett. A következő tudatalatti program, szenvednem kell, hogy szeressenek. És a tudatalatti berakja az egyenlőségjelet. Szeretet, egyenlő, szenvedés. A legjobban hozzásegít ehhez a programhoz még az is, amikor például gyerekként betegek vagyunk, és anya még jobban kiszolgál, kedves, többet van velünk, még figyelmesebb, és többet szeretget. És akkor innentől kezdve már ne is csodálkozzunk azon, hogy képesek vagyunk lebetegedni ahhoz, hogy egy kis szeretetet kapjunk, egy kis törődést, egy kis odafigyelést, mert másképp nem tudjuk beszerezni. Az már más kérdés, hogy megkapjuk-e. De a tudatalatti programunk szerint, ha szeretetre vágyunk, és másképp nem megy, akkor szenvedünk egy kicsit, mert akkor majd megkapjuk a szeretetet. Hányan mondják azt az STK-ban?
meg a röntgen előtti váróban. Most legalább pihenhetek, most legalább engem szolgálnak ki. Sajnos több ilyen példát láttam már magam körül, és igen, megteremtjük magunknak a szeretetet, a több figyelmet, törődést, az odafigyelést, ha másképp nem megy egy-egy lebetegedéssel. De azt a jó hírt hoztam, hogy ezt a szeretetet, a törődést, az odafigyelést, a kedvességet, ezt lehet szenvedés és betegség nélkül is elérni. Ki tudjuk cserélni ezeket a programokat, amit te magad egyedül is megtehetsz. A legfontosabbat, hogy figyeld magad napközben, figyeld a reakcióidat, figyeld az érzéseidet, hogy mikor, mire, hogyan reagálsz, mit vált ki belőled, milyen érzést vált ki belőled. Tegyél fel magadnak ilyen kérdéseket, amikor valamivel kapcsolatban rossz érzésed van, hogy szolgál ez engem? Vagy mi az, amit így nem kell csinálnom, amit így elkerülök ezzel a szituációval, ezzel az érzéssel? Meglepő kérdés, és először ennek nagyon könnyen ellenszegülünk, hogy nem akarok én ezzel elkerülni semmit. Első nekifutásra nem könnyű kérdések ezek, amikor az embernek a legnagyobb problémája közepén azt a kérdést teszik fel, hogy na mégis hogy szolgál ez téged? Hogy szolgálna? Meg akarok ettől szabadulni, de hogy szolgál ez engem? Ugye ez lenne úgy alapban az első reakciónk. Na de amikor önvizsgálatot tartunk, és arra vagyunk kíváncsiak, hogy miért van ez a szituáció bennünk, akkor ez a kérdés nagyon-nagyon sok érdekes dolgot felhoz. Vannak dolgok, amikkel nem akarunk szembenézni. Nem akarjuk felvállalni, inkább bevállaljuk a kellemetlen, de már ismert helyzetet, mintsem, hogy kilépjünk belőle, és találkoznunk kelljen egy ismeretlen konfrontációval, amire még nem vagyunk felkészülve. Nem tudjuk, hogy azt majd hogy reagáljuk rá. És lehet, hogy az ettől való félelem tart benne minket ebben a szituációban. Inkább a kellemetlen, fájó, rossz szituáció, mint hogy egy ismeretlen újba kelljen belemenni, amiben majd nem tudom, hogy fogok tudni megfelelni, vagy hogy fogom tudni azt csinálni. Vagy az attól való félelem, hogy mit szólnak mások, hogyha én megváltozok. Mindenki fog neki örülni? Amint rálátsz arra, hogy tudatalatt mi a nyereséged ebben a szituációban, ami ebben benne tart, onnantól kezdve ez oldódik. Onnantól kezdve érvényét veszti ez a program, mert ráláttál, mert már tudatos vagy. És ilyenkor le tudjuk cserélni ezeket egy olyan programra, ami szolgál, amiben kényelmesen érezzük magunkat. És egy ilyen felismerés után fel is szabadíthatod magad ennek a mintának a követésétől, és mondhatod azt, hogy most már ezt a mintát elengedem, ez most már nem szolgál engem, és megfogalmazol magadnak egy olyan mintát, amivel jól tudod magad érezni, amiben meg tudod magad engedni, hogy jól érezd magad, amiben meg tudod magad engedni, hogy szeressenek, meg tudod magad engedni, hogy be tud fogadni a szeretetet, meg tudod magadnak engedni a bizalmat. Ha ez nem könnyű, mert ez lehet nehéz is, akkor pedig Theta Healing konzultáció keretében tudunk ezen segíteni, és fel tudjuk oldani, és meg tudunk tanítani a tudatalattinak egy másik kellemesebb, jóleső mintát. A Theta Healing módszer egy olyan zseniális kérdezési technikát alkalmaz, amivel fel tudjuk deríteni ezeket a régi mintákat. Azokat a régi hitrendszereket, amiket régen valóságnak és törvényszerűségnek hittünk el. Azokat a régi mintákat követjük és ismételgetjük különböző sztorikban. Vannak bizonyos nyomógombok, amik aktiválják bennünk ezeket a programokat, és onnantól kezdve már nem tudatosan működünk. Olyankor a tudatalatti vezérel minket. Aztán ismételgetjük ezeket különböző sztorikban, amik egymás után megerősítenek minket abban, hogy ez tényleg úgy van, tényleg nem érdemlem meg, tényleg nem tudom megcsinálni, és akkor mit mond az ember? Hogy tényleg nem érdemli meg, tényleg nem tudja megcsinálni, tényleg nem kaphatja meg azt, amit szeretne, tényleg nem kaphatja meg azt a szeretetet, és ezt egyre jobban elhiszi, és belekerül egy ilyen örvénybe, ami őt ebben folyamatosan benne tartja. De meg tudjuk találni azt a programot, ami őt ebben benne tartja. És ha ezt kicseréljük, akkor megváltozik. Mivel a tudatalatti védeni és óvni akar minket attól a traumától, amit legelőször átéltünk, mindent el is fog követni azért, hogy megvédjen minket. Hogyan? A tudatalattinak az eszköztára a testünk. Nem látja azt, hogy kik vannak körülöttünk, meg milyen emberek vannak körülöttünk. Az érzéseinket veszi. Ha azt hittük el, hogy a szeretetért szenvedni kell, a tudatalatti olyan reakciókat fog bennünk beindítani, amivel azt mutatjuk, hogy nem vagyunk szerethetők. Amivel olyan szituációkat teremtünk,
a reakcióinkkal, a viselkedésünkkel, amiben szenvedni fogunk, amiben szenvedésen keresztül akarjuk megszerezni azt a kis szeretetet, amit másképp nem tudunk, mert nem engedjük be. No, de ki akar a szeretetért szenvedni? Senki. Ilyenkor mondjuk azt erre, hogy ez a minta már nem szolgál. És ezt a mintát elengedhetjük, és helyette megtanítunk a tudatalattinak egy olyan mintát, ami szolgál, amiben már elhisszük azt, hogy szenvedés nélkül is megkaphatjuk a szeretetet. Hogy egy szenvedés nélkül is jár. És hogy megérdemeljük, és képesek vagyunk befogadni, elfogadni. A Theta Healingben nem társalgási tanácsokat adunk, hanem az érzelmi mintákat dolgozzuk át. Ezek után teljesen más reakciókat és érzelmeket tudunk megélni, mint annak előtte. Ha bennünk megváltozik a magunkról alkotott kép, amit magunkról elhiszünk, hogy mégsem velünk van a baj, csak régen elhittük, de az nem a mi valóságunk, akkor megkapjuk helyette azt a bizonyosságot, hogy mi is jók vagyunk. Ez a felismerés olyan magabiztosságot és olyan nyugalmat ad a konzultáció végére, amit előtte el sem tudtunk képzelni, hogy ilyet meg tudunk élni. A felismerés ereje arról, hogy mégsem velem van a baj. Nem is a párommal, nem is a főnökömmel, nem is a kollégámmal, nem is a szomszéddal, hanem csak én hittem el valamit valamikor, hogy én azt a szeretetet, odafigyelést, törődést nem kaphatom meg, leértékelnek, nem vagyok elég jó. Ez a felismerési folyamat, ez gyökeresen megváltoztatja a reakcióinkat. Amit elhiszünk, azt sugározzuk ki magunkból a világnak. És a külvilág, a környezet veszi a jelzést tőlünk, mint egy radarjelet, és azt visszatükrözi nekünk. Amint megfordítjuk a régi mintát, a tudatalattinak betöltött új mintával, belőlünk, belülről sugárzó öröm fog áradni, és a nyugalom. Szóval, aki ezt a kérdést hallja valahol, tudod-e szeretni saját magad? Annak erről ez jusson eszébe. Amíg nem tudod azt mondani magadnak, hogy szeretem magam, addig hogy várod el mástól, hogy szeressen? Ha te még saját magad sem szereted magad, amikor nem tartod magad méltónak rá. Nyilván ezt a mélyben gyökerező hitrendszerek okozzák. De ebben az egészben az a jó hír, hogy ezeket a hitrendszereket ki tudjuk cserélni. És nem veled van a baj, meg nem is vele, meg vele, meg vele. A hitrendszereinket kell kicserélni, ami benne tart minket ezekben a kellemetlen helyzetekben. Ha szeretnél megszabadulni ezektől a régi, múltbeli, visszahúzó programoktól, akkor oldjuk fel ezeket a mintákat, és cseréljük le téged támogató hitrendszerekre, amiken keresztül már könnyen tudsz kapcsolódni. Riadtság, félelem és önvád nélkül. Hogy a környezetünk reakciója mennyire azon múlik, hogy mi mit sugárzunk kifelé, hadd hozzak egy jó kis példát. Az interneten kering nagyon sok ilyen kis videó, amiben azt mutatják be, ha rámosolyogsz az emberekre, visszamosolyognak. Tudd, ez a reakció belőled indul, és csak te tudod elindítani. Te fogod kiváltani a környezetedben a változást azzal, hogy te is változol. Ha nem tetszik a mostani környezeted, kezd el megváltoztatni saját magad. Rövidesen elérhető leszek, hogy segítsek és vezesselek ebben. Figyeld a csatornát, jövök majd hírekkel. Ha érdekelnek ilyen tartalmak, további részletekkel, kövesd a csatornámat, ha tetszett a videóm, lájkold, és találkozunk a következő videóban.